Miért tartották fontosnak, hogy eljöjjenek ma szavazni? Hát azért tartottunk fontosnak, hogy hát legalább mindenkink is fontos legyen, ők nekik is fontos legyen, hát valamit. Csak az életért, csak csináljunk valamit. Hogyan tájékozódott a jelöltekről, tehát hogy hozta meg a döntését, mennyire vett részt aktívan a kampányban? Aktívan? Hát azért, mert én csináltam félig, és hogy szeretném én is úgy, hogy az ország valamit dönt magáról, valamit dönt magáról az ország, úgyhogy A barátaival mennyire volt fontos téma mostanában a választás, vagy ismerőseivel, családjával? Hát most mit mondjak magának? Hát fontos volt ez a válasz, mármint nem mond fontos volt, mert megmondom őszintén, hogy mit mondjak magának, nem olyan fontos volt ez a választás, mert jelenleg mit mondjak magának. Egyik párt a másik, de szeretnék erre jutni, hogy legyen valami. De mennyire beszéltek róla az ismerőseivel, mielőtt eljöttek volna szavazni, hogy lenne jobb? Én nem beszéltem szóval az ismerőseimmel, de megbeszéltem úgy, hogy mindenki arra szavaz, amit akar. De én erre a pártra szavaztam, őszintén még mondom, nem mondom most, mert nem nyilvános, mert nem szabad, mert kampányban. Úgyhogy nem tudom én sem. Mitől van az, az emberek nem vállalják föl, még 16 évvel a rendszerváltás után sem, hogy kire szavaznak? Szerintem félnek tőle. Mert nézze, én is szerintem félnek tőle, hogy mit vállalnak. Szerintem félnek attól, hogy félnek attól, hogy ezt vállalják, azt vállalják, de nem tudom most. Jelenleg, úgyhogy nem tudok nyilatkozni annyira magának most jelenleg.